Na, itt vagyok újra, szeretettel köszöntelek benneteket. Nézzük meg akkor a mangá hirdetést, hogy miről szól. Tanuljunk Isten teremtményeitől, első rész. A te orcádat keresém, ó Uram. Zsoltárok 27.8, Károli. Nézzük meg. Sam Masson, Talking Dogs, Beszélő kutyák, című könyvében arról ír, hogyan használhatja Isten a házi kedvenceinket, hogy általuk szóljon hozzánk. Visszatekintve arra, milyen leckéket tanult élete során kutyáitól, így emlékezik. Egyik ilyen eset volt, amikor Ranger, az 5 kilós olasz agarunk az ülemben pihent, miközben a karusszékben üldögélte. Észrevettem azt az ismerős, kedves kis fejdöntést, ahogy rám nézett, egyenesen a szemembe. Azon tűnődtem, vajon mi lehetett a célja? Egy pillanattal később átmelegített az isteni ihletés öröme, ahogy a magyarázat szétáradt az elmémben. Ranger az arcomat kereste. A kutyák kitanulják a gazdáikat. Az emberi nyelvből csupán néhány szó jelentését fogják fel. Egy náluk jóval nagyobb értelemmel rendelkező lényt csak bizonyos mértékben tudnak megérteni. Ezért a mozgásunkat, az arckifejezésünket, a kézmozdulatainkat, a testbeszédünket tanulmányozzák. Hasonlóképpen mi is csak korlátozott mértékben értjük mesterünket. Nos, hogyan keressük annak arcát, aki olyannyira nagyobb nálunk? Az Úr igéje által jelenti ki magát. Itt kezdődik a mi keresésünk. Milyen szomorú, hogy olyan kevés keresztény tanulmányozza a Bibliát rendszeresen. De a Szentíráson kívül van más mód is Isten arcának keresésére. Figyelj arra, mit mozdít meg szívedben a Szentlélek az Isten tiszteletek alatt. Tanulj abból, hogyan avatkozik közbe Isten az életedben, és hogyan munkálkodik más hívők életében. Munkájából meglátod módszereit. Határozd el, hogy minden lehetőséget kihasználsz arra, hogy a mester tanítványa lehess. Itt a lehetőség az újrakezdésre. Ragadd meg Isten kezét.
Állj rá ígéreteire, védj tőle erőt. Itt van, ez is. Na jó, akkor holnap jelentkezem a második résszel, és minden jót akkor. Igen, a legjobbakat. Szép álmokat, és találkozunk akkor élőadásban holnap, jó? Minden jót akkor. Sziasztok, minden jót.